És igencsak vérlázító témával folytatjuk. Hivatalosan az úgynevezett kotorék kutyák csak kiugraszthatják a vadat, hogy a vadász lelőhesse. Itt mégsem ez történik, hanem egy gyilkos viadal veszi kezdetét a kotoréküreg legalján, ahonnan sérült rókák, vérző kutyák és borzok kerülnek ki, jó esetben élve. A kotorék vadászat zárt Facebook közösségekben teljesen elfogadott. Az állatok fejére vérdíjat tűztek ki. Óriási a felháborodás. Kotorékozás. Így hívják azt, amikor kiképzett kutyák segítségével ejtenek el felnőtt és kölyök rókákat vagy borzokat. Az állatok élet-halál harcát Gyérítés címén hozza létre a rókajuknál a legcsúcsabb ragadozó, az ember. Hozta mellén a fogás! Fuss ki, kicsi! Fuss ki! Ezeken a felkavaró videókon már az úgynevezett csibészeltetést látják. A kutyákat, a kotorékebeket arra készítik fel, hogy a róka halálos ellensége legyen, és a félelmet kiiktatva belőlük akár az életük árán is megöljék. A rókát ugye bárhol, bármikor Magyarország területén belül lehet úgymond gyéríteni. Kurunci Norbert, a Rókales Facebook oldal gazdája, évek óta menti a bajba került rókakomákat. A kotorékozással kapcsolatban, tehát amikor a róka és a borz ellen kutyákat vetnek be, finoman szólva is fenntartásai vannak. A rókáknak a gyérítéséért ugye az adott területen lődíjat kap a vadász, illetve hát a vadőr, illetve a kotorékosok által, hogyha a vadőr mondjuk szövetséget köt, akkor azért egy rókafül, ugyanis a füléket vágják le, ezzel igazolják a fővadásznak, hogy gyérítettek egy rókát. Egy rókafül az 12 000 forintot ér. Tehát anyagi haszna is van a rókák és borzok levadászásának. Ez egy jó üzleti kapcsolatot jelenthet a kotorékvadászok és a helyi vadőr között. Viszont a rókák szemszögéből nézve az, hogy egy vagy több kutya sebzi őket halálra, a kotorékban az állatvédők, állatorvosok és a joghozértők szerint tiltott állatviadalnak, valamint állatkínzásnak minősülhet. Amikor a vadászati törvény megszabja, hogy milyen módon szabad vadászni, valamint rögzíti, hogy úgy és csak úgy szabad vadászni azokkal az eszközökkel és azokkal a módon. Lorászkó Gábor, igazságügyi állatorvos szakértő szerint ezeken a fényképeken jól látható, hogy a kutya gazdája, még ha vadászvizsgával rendelkezik is, erős a gyanú, hogy törvénysértett. Vadászaton kívül pedig a vadaknak a nyugalmát mindenkinek biztosítania kell. Ez azt jelenti, hogy én sem mehetek ki a kutyámmal egerészni, meg rókára vadászni, hanem csak valakik tehetik meg valamilyen szervezett körülmények között. És akkor megnéztem, hogy lehet, és ott azt látom, hogy a kutyák közül egyedül egy szerepel, a magyar agár megnevezve, amivel lehet vadászni rókákra. A magyar agár, csak a rendkedvéért, így néz ki. Ezeken a képeken a büszke gazdik körül egyetlen magyar agár sincs. Főleg kotorékebek pózolnak zsákmányukkal, azaz tacskók és foxik. A vadászok, akik többnyire semmilyen vadászvizsgával nem rendelkeznek, a Facebookon osztják meg a kotorékozás történéseit, sokszor megmutatva kutyáikon és a vadállatokon keletkezett sérüléseket is. Na, majd csinálunk egy közös vadászatot. Bakker, azt hittem most belepusztul, de most sebek nélkül megúszta. Azt a dübörgést hallottad volna a kotorékban. A dübögés azt jelenti, hogy a kotorékban élet-halál harc folyik, és mindkét oldalon sérülések, tömkelege keletkezik. Néha csoda, hogy túlélik a harcot. Szinte minden esetben a legyilkolt állatok mellett pózolnak és gratulálnak egymásnak. Tisztelet a vadnak, gratuláció a vadásznak megjegyzéssel. Ezeken a felvételeken nagyon sokszor pár napos, pár hetes kölyök rókák, borzok is szerepelnek elpusztítva. Az országban sokan végzik ezt a fajta vadászatot illegálisan, vadászvizsga nélkül is. Ennek a kutyusnak az egész orra oda lett a rókával folytatott áldászküzdelemben. Erről a kutyusról pedig a hírek szerint lemondott az önjelölt vadászgazdia, mert olyan sok sérülést szenvedett a kotorékban. Küzdelem végén egy elpusztult állatot fog kihozni, vagy többet is abból a kotorékból. Vagyis ez egy olyan harc a két állat között, aminek az egyiknek a pusztulásával vezet. Ez már átvezet egy másik kompetenciába, az állatkínzás, állatviadal témakörébe, ahol szintén az állatoknak olyan küzdelméről van szó, ami súlyos sérülést, maradandó károsodás vagy elpusztulást okozhat. Állatviadalnak minősül az, amikor két vagy több állatot egymással szembeállítanak, és kényszerítik őket harcra vagy más számukra fájdalmas vagy stresszes helyzetbe.
Józan ésszel is el lehet dönteni, hogy az, hogy egy idomított kutyust beküldenek a kotorékba, az a róka család számára egy stresszes és fájdalmas helyzet. Ezen a videón a kutya kiképzés látható. A halálos ellenségek találkoznak. A róka egy ketrecben, a kutya pedig szabadon hergelheti magát. Ez azért történik, hogy vadászvizsgája legyen a kutyusnak. A vizsgára való felkészülés és maga a kutyavizsga információink szerint a mai napig így történik. Vadvédelmi törvény határozottan tiltja a vad kínzását, az elejtése sem járhat a vad kínzásával. Ezt már Horváth Mária sarolta, nyugalmazott törvényszéki bíró mondja, aki szerint az állatvédelmi törvény jó, csak be kellene tartani és tartatni. Nem szabad, hogy a kotorékozó ebb lefolytsa, megölje, harcoljon a kotoréklakóval. Az lenne a feladata, hogy kiugrassza a vadat a kotorékból, és a vadász lelövi. De ezen sokszor túlmennek, tehát ezeket a szabályokat nem tartják be. Ezt onnan lehet egészen bizonyosan tudni, hogy a közösségi média zárt csoportjaiban minden információt, csatát, háborút gazdagon illusztrálnak képekkel és leírásokkal. A vadászkutyáknak vizsgát is rendeznek, amelyen bizonyíthatják, hogy képesek a vadat kiugrasztani. A jelenlegi vizsgaszabályzat az állatvédők és a szakértők véleménye szerint nem összeegyeztethető az állatvédelmi törvénnyel. Föld alatti árokban, aminek a teteje szabad, hogy onnan nyugodtan fotózhassák a bírák a kutyát, a vizsgázó kutyát, az látszik, hogy a kutya egy élő rókát marcangol az ágyékánál, és a kutya orra már csupa vér. És ez egy vizsgakövetelmény. Az elérhető vizsgaszabályzat valóban megengedi a vizsgán azt, hogy a róka és a borz is stresszes helyzetbe kerüljön. A kutya és a vad között a műkotorékban közvetlen fizikai kapcsolat nem jöhet létre, ezt a járat és a katlan között elhelyezett ráccsal kell biztosítani. A rács azonban az állatvédők szerint nem védi meg az áldozatot, azaz a rókát vagy a borzot az élethalál stressztől. Megkérdeztük a kotoréken vizsgákat szervező országos vadászkamarát, a vizsga körülményeivel kapcsolatban az alábbit válaszolták. A kotorékebek vadászati alkalmassági vizsga 1 a vadgazdálkodás és a vadászat kontextusából kiragadott, szigorúan szakmai részterület, és ennek fókuszpontba helyezése véleményünk szerint a felszínesség a bulvár felé tolna el az összetett téma feldolgozását. Azonban pontosan szervezetünk jellegéből fakadóan ezt csak a teljesség igényével tehetjük meg. Értik ugye, hogy ez pontosan mit jelent? Legyen elég annyi, hogy ez egy összetett téma. Menjünk tovább. Norbert, aki persze elfogult a rókákkal szembe, a kutyák kínzása ellen is állást foglal. Kotorékos csoportokban leírják, hogy a kutyájával harcolt a róka lent 2 órát, és aztán a kutyáján is, illetve a rókán is ugye rengeteg külsérelmi nyom van, a nyakát megharapják, letépik az állkapcsát. Ha borz van oda bent, akkor a kutyáknak általában azért sokkal kisebb az esélyük, hisz a borz az sokkal erősebb, mint a róka, sokkal nagyobb termetű és nagyon komolyak a karmai, tehát ott nagyon komoly sérüléseket szenvednek el a kutyák. Az állatok bármilyen kínzását, stresszelését a legtöbb vadász, rókavédő, állatorvos és jogi szakember elítéli. Éppen ezért ezen közösségek feladata, hogy a törvényt betartsák és alkalmazzák az állatok védelmében.